Sziasztok! Mint tudjátok, nem sokára Wipe van, és biztos nagyon sok kezdőjátékos, vagy Wipe utáni játékosnak szükségük lesz fegyverekre, ezért gondoltam, csinálok nektek egy guide-ot teljes Tab Battleground pályáról, az összes megtalálható weapon case-ről, amihez nem kell se kulcs, nincs zárt ajtó mögött, és bárhol megtalálható a mapon. Szóval kezdjük is! Összesen 29 darab weapon case található kinn Outside-on. Erre készítettem nektek egy rootot, ami spawn point-tól függetlenül bárhogyan használható, srácok. Ezt próbáljátok követni, minden pontot odaraktam, ahol konkrétan a weapon case-ek lehetnek, és meg fogom mutatni mindegyiket, hogy igenis ott található. Nem tartom korrektnek azt, hogyha valaki csak oda megy, bepingel egy pontot, hogy itt lehet, ezért körbe mentem, nagyon sok meccset mentem, és megkerestem az összes lehetséges weapon case-t, ami kint megtalálható. Itt biztosra mehettek, hogy azon a ponton ott lesz a weapon case. Szóval, srácok, az első 2 ládánk a Formikai Outposton található, az első itt az alsó szinten az asztalon, a második pedig ez fölött lesz, ahova úgy kell felugrani, hogy felugratok erre a lámpára, innen a csőre, és utána pedig elkapjátok ezt a lécet, és itt szembe felugorva a hordóra már szedhetitek is a másodikat. A harmadikat a Scrapyard fölött találjátok, egy kis Raider campen, annak is a tetején felmásztok rá, és már szedhetitek is. A következő pont az Electrical Tower alatt fogjátok megtalálni, ez a negyedik, ez egy kis roncstelep, és az autónak a platóján fogjátok megtalálni. A következő Research és Testing Annex között található egy Raider Camp, ennek a toronynak a tetején, hogyha felmentek a lépcsőn, és a közepénél úgyis meg fogjátok látni, ha ide kiugrotok, akkor már innen szedhetitek a cuccot. A következő a 6-os, ez Control Tower alatt lesz itt egy nagy lyuk vagy gödör, itt le tudtok menni, majd zipline-nal tovább, illetve egy másik helyről is be tudtok jönni. Ha látjátok ezt a nagy lyukat, itt csak bementek, végigfuttok és ugyanoda fogtok kiérni, 2 lehetséges hely van a weapon case-nek, az egyik itt, a másik pedig a zipline alatt. A következő a 7-es, itt majd azért figyeljetek a PvP-re, srácok, elég sok van, fel kell jönnötök a Research and Administration-be, eljönni itt a folyosó végére, és a kanapé mögött meg fogjátok találni a ládát. A következő a Control Tower-be található, az előtér nagy lépcső melletti résznél a polc alatt fogjátok megtalálni. A következőt a gáton találhatjátok meg, srácok, itt van egy breach-elős ajtó, ha ezzel megvagytok, meg is találjátok, itt egyébként nagyon sok cuccot fogtok meg találni, van security breach is, és egy csomó red lock is. A 10-et a gát aljánál, a Floodgates feliratnál fogjátok megtalálni az alsó szinten. A 11. szinte rögtön a 10. mellett van, ahol le van szakadva a híd, az alatt fogjátok megtalálni. 12-et itt a kis semmiben fogjátok megtalálni ebben az összedőlt házban. Ez egy elég sűrű spawn. Szóval, srácok, a 13-as az éjszakon lévő híd végében található. Az egy kicsit trükkös ugrás, mivel a híd belsejében van. Úgy kell leugranotok, hogy becélozzátok azt a vasat, és azt kell elkapnotok, mikor zuhantok. Ha le akartok jönni, csak ugyanúgy elkapjátok, a dodge roll-lal tudjátok a végén csinálni. Ha nem akartok sokat szenvedni és mindig visszafutni a híd elejére, akkor innen oldalról van ez a kis kiálló rész. Innen meg tudjátok csinálni, hogy innen felugrotok, így nem kell mindig az elejére visszamenni, aztán megint végigfutni az egészet, így tudtok rövidíteni. A 14-es a Power Generation Complexnél található, és ez egy nagyon-nagyon ritka weapon case. A 15-ös és 16-os a Pipeline Tower tetején található, ide viszont csak zipline-nal, illetve snap hookkal tudtok feljönni, 2 darab weapon case-re is van esély, viszont hogyha nincs egyikből se, akkor medical baget, gránátcsövet, bármit mást is találhattok itt fönn, de viszont mindenféleképpen kell hoznatok zipline-t vagy snap hookot.
És hogyha ezzel a kettővel végeztetek, menjetek vissza zipline-nal, és a Pipeline Tower mellett a törött falnál följöttök erre a rácsra, és ennek a végén találjátok a következőt. A következő a Hydroponic Dome Complex épületében lesz, ahol a komplex felirat van, az alatt van egy épület, és az itt hátul el lesz dugva, itt a polcon fogjátok ezt megtalálni. A Hydroponic Dome Complex nagy épületébe, ahol a hydroponic szó van, ott van egy nagyobb épület, és ebbe kettőt is találhattok, ez a 19 és a 20-as számú. Az egyik az épület közepébe, a másik viszont a végébe lesz. Következőt a hidroponik alatti fasor szélénél fogjátok megtalálni. Itt van egy kis faház, amiről a kocsiról fel tudtok ugrani, és itt a szélén meg fogjátok találni. Következő rögtön a 21-es mellett lesz, hogyha a térképet nézzük, van egy szürke kis csík, és attól nem messze ennél a kis törés résznél fogjátok megtalálni. Nem messze az előzőtől, a Water Treatment Controlnál, a sötét szobában is találhattok egyet. Itt viszont figyeljetek a PvP-re. A következő a Water Treatment Extraction felett található a dupla csövön, ide többféle módon is felmehettek, feljöhettek zipline-nal, feljöhettek lifttel is, vagy akár végig is futhattok az ellenkező oldalról. A következő a South Swamp Outpostnál található, ez is egy dupla spawn, srácok. Az első simán a kanapén található, az alsó szinten, a másik pedig ugyanúgy, mint az előző Outpostnál, csak fel kell mászni, ez egy kicsit trükkösebb, de ez is simán megcsinálható, és a felső szinten meg is találjátok a weapon case-t. Srácok, a következő a Water Towers-nél lesz. Ez egy kicsit megint trükkös, zipline-olni kell. Ugye van 3 torony, és mind a 3 tornyon van esélye, hogy weapon case lesz. Ezért leraktok egy zipline-t, felmentek, körbenéztek, és utána le kell raknotok még egyet. Vagy simán csak felsnap-hookoltok, ez az opció is adott, de van egy harmadik opció, és felmentek a dombra, a mellette lévő dombra, és onnan megnézitek, hogy van-e weapon case. Következő Water Towers és Formikai Outpost között található, ez egy hegycsúcs, egy spawn point fölött. És srácok, az utolsó Formikai Outpost alatt balra található egy kis kietlen helyen. Itt nagyon vigyázzatok, mert több helyen is spawnolhat, úgyhogy jól nézzétek át itt a történetet. És ennyi lett volna ez a guide. Remélem, hogy tudtam vele segíteni, srácok. Használjátok, nagyon fog kelleni szerintem wipe után, és a kezdő emberkéknek is. Rengeteg lóvét ki lehet belőle szedni, rengeteg weapont. Használjátok a rootot, nézzétek folyamatosan. Ha végignézted, akkor azt nagyon megköszönöm. Oszd meg a barátaiddal is, tudjanak róla ők is. Ha tetszett, akkor dobj egy lájkot, írd le a véleményedet, hogy te mennyit találtál meg, hogy van-e olyan hely, ami nincs benne a rootba, de te mégis találtál ott. És találkozunk a legközelebbi videóban. Sziasztok!